mondod, hogy nem. De pont meséltem, hogy a Daninak, hogy hogy én gyerekkoromban szerelmes voltam a Nicsenkóba, úgyhogy ez van. Utána tudom, hogy átigazolt a Dunaferhez, és én dunajvárosi vagyok, tehát nem volt akkora árulás, de volt Ferencváros kártyám. Sőt, tehát én tényleg szerettem a focit nézni és csinálni is, a Pentre lánycsapatban fociztem, szóval van hozzá közöm, abszolút. De nagyon remek volt, nagyon jó előadásokat láttunk, a gyerekek is csodálatosak voltak. Mennyit számít így sportolóként, hogy el tudsz jönni példaképként a fiatalokat? Ez nekem egy nagyon nagy lökést ad, meghatódtam egész műsor alatt. Nagyon jól éreztem magam, nagyon aranyosak voltak a gyerekek, az Erdélyből érkezők nagyon aranyos műsort adtak, és hát a bohócot hihetetlen volt, hogy mennyire élvezték a gyerekek, és mi is. Hát visszajöttek a régi szép emlékek, a gyerekkor, nagyon, nagyon tetszett, megmondom őszintén, hogy tényleg így a gyerekeket így látni, hogy így örülnek mindennek, boldogság, szuper, nagyon, nagyon tetszett. Eladnál vagy vennél? Válaszd az ingyenes apró.hu-t. Jelige, hajrá, Fradi!